Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretettel köszöntünk mindenkit, akik megtisztelték jelenlétükkel Bánó Attilának, Gróf Tisza István a Vértanú című kötetének bemutatóját itt Nyíregyházán, és meg is ragadom az alkalmat, hogy nagy tisztelettel és szeretettel köszöntsem a szerzőt körünkben, aki már, hál' Istennek, fél éven belül másodjára van Nyíregyházán. Látok itt ismerős arcokat, akik itt voltak a Horthy Miklós könyv bemutatóján. Gyakorlatilag mondhatjuk, hogy ez a sorozatnak a második kötete, és egy technikai jellegű információ. Attila megkért, hogy most az elején mondjam el, hogy most kedvezményes áron megvásárolható a könyv, de a dedikálás az ingyenes. És hát ugye nagyon sokáig bizonytalanságban voltunk, hogy lesz-e meglepetés vendégünk, tehát hál' Istennek az égiek is úgy akarták, hogy lett, úgyhogy megkülönböztetett tisztelettel és szeretettel köszöntöm Gróf Tisza István miniszterelnökünk dédunokáját, Patai Tibort körünkben, aki majd a személyes sorsán keresztül is fog mesélni. Ha megengedik, én készültem egy PPT-vel, hogy egy kicsit ráhangolódjunk a témára. Én azt gondolom, nem túlzás, amikor azt mondjuk, hogy a 20. századi magyar történelem egyik legnagyobb államférfiáról van szó, amikor Tisza Istvánra emlékezünk. Hát most így végignézek a sorokon, azt látom, hogy hát a többsége megélte a rendszerváltás előtti időszakot. Az embernek nagyon kell vigyázni, hogy az érzelmei ne ragadják el. Nagyon szomorú, hogy 45 után a marxista történetszemlélet egy olyan negatív figuraként tüntette fel Tisza Istvánt a magyar történelemben, amire hát enyhén szólva sem járult hozzá. Azt gondolom, hogy szerencsés helyzetben vagyunk a rendszerváltás óta, hiszen már gyakorlatilag majdnem egy második generáció nőtt fel, és itt értem ez alatt a történészeket is. Közelítünk a valós képhez. Én azt gondolom, hogy tisztul a Tisza István képünk. Ehhez azért kellett jó pár évtized, és én azt gondolom, hogy nagyon jó úton járunk, hogy közelítünk ahhoz a valós és reális Tisza István képhez, amely valóban fedi a valóságot. Én azt gondolom, hogy amikor azt mondom, hogy Tisza István mindannyiunké, akkor nem csak mondjuk Debrecenre vagy Gesztre gondolok, hanem egy kicsit szét kell néznünk a megyében is, és hát lehet, hogy lesznek itt olyanok, akik nem tudják, hogy lehet, hogy sok újdonsággal fogok szolgálni. Az egyik legfontosabb ténykedése volt Tisza Istvánnak 4. Károly magyar királlyá koronázásakor, ugye az 50 arany sarkantyús vitéznek a felavatása. Tudjuk, hogy a világháború 3. évében jártunk, és nagyon nem kedvezett a körülmény ahhoz, hogy az aranysarkantyús vitézek felavatása az határidőre megtörténjen. Ugye 50 embert kellett összeszedni, akik a legtöbb harctéri kitüntetéssel rendelkeztek, amelyeket az előjáróig hivatalosan igazoltak. Ezeket a kancelláriára el kellett juttatni, tehát magyarán szólva, akik többszörös rostán keresztül estek, ez mind olyan vitézi tetteket végrehajtott katonatisztek voltak, és nagy részük huszárok, hiszen ez volt a legmagyarabb fegyvernem, akik valóban az első világháború poklában részt vettek. Hát azon lehet vitatkozni, hogy most mennyire volt ebben a rokonságnak szerepe, de Tisza Istvánnak mind a két öccse, illetve az unokaöccse is aranysarkantyús vitéz lett. Néhány képet szeretnék bemutatni önöknek a koronázás alkalmából, ezek hozzáférhetők. Ugye itt pont az a pillanat látható, amikor a herceg primás és Tisza István 4. Károly fejére teszi a szent koronát. Ugye több csoportkép is készült, ez már a felavatás után készült a katonákról, és hát bizony tetszenek látni, hogy bizony voltak köztük féllábú katonák is, tehát valóban nem túlzás, ezek az emberek az egészségüket és az életüket is feláldozták. Volt, akiket már csak posztumusz lehetett felavatni, hiszen a betegségekben meghaltak, tehát hősi halált haltak. A csoportkép ez a Mátyás templom előtt készült, és itt volt látható a csoportképen Tisza Lajos is, Tisza Istvánnak az egyik öccse. Ugye sem fotó, sem filmhíradó nem készült magáról az aktusról, viszont több ilyen skic készült, akiket beengedtek.
Az első számú felavatott az Tisza Lajos volt, Tisza István öccse. Ő még olyan gyenge volt, a hasztéri sérüléséből szinte alig gyógyult fel, több komoly műtéten esett át, hogy ketten támogatták, hogy letérdeljen a király elé, ugye, hogy a pallossal megérintse Tisza Lajosnak a vállát, és Tisza István volt az, aki az aktus után az öccsének segített, hogy felálljon, mert még olyan gyenge volt Tisza Lajos, hogy önerőből nem tudott felállni. Ugye itt látható az a jelvény, ez volt az első és az utolsó alkalom, amikor az aranysarkantyús vitézek vagy aranysarkantyús lovagok jelvényt kaptak. És hát ugye a másik legfontosabb ténykedése volt Tisza Istvánnak, hogy miután ő 17 tavaszán felmentette Negyedik Károly a miniszterelnöki pozíciója alól, ő a frontra indult. Erről nagyon keveset szoktunk beszélni. Egy nagyon vitéz, egy nagyon bátor katona volt, a debreceni huszárezrednek volt a parancsnoka, és ez a grafika, ez a barak táborban készült róla. Több harci kitüntetést is kapott, megkapta a német másodosztályú vaskeresztet is, tehát valóban egy vitéz katona volt. Az érdekes újság egy képes riportban számolt be Tisza Istvánról, itt látható az a pár fotó, és ez egy nagyon ismert kép, ami a könyvnek a hátoldalán is látható, a saját katonái körében. Mindenki, aki Tisza István keze alatt harcolt, utólag úgy emlékezett rá, hogy egy szigorú, de igazságos, egy keménykezű, de a katonáinak mindent kijáró parancsnok volt. Hát szomorú, hogy ezekről 45 után is megfelejtkeztünk. Most ami nagyon érdekes viszont, ugye, hogy bár összeomlott a monarchia, Negyedik Károly lemondott, és utána nem sokkal később meg is halt, a kitüntetési felterjesztések nagyon elhúzódtak. 1932-ben számolt be arról a Nyírvidék, hogy ugye a Mária Terézia rendnek a káptalanja, amely folyamatosan működött, tehát gyakorlatilag ez biztosította a legitimitását már a király után is, hogy az elhúzódó kitüntetési javaslatokat tárgyalták. Na most 32-ben született meg a döntés, hogy Tisza Istvánnak az első világháborús érdemei alapján posztumusz kitüntetik a tiszti aranyvitézségi éremmel. Tehát efelett már csak a Mária Terézia rend rovakkeresztje volt, ami a monarchia legmagasabb hadi kitüntetése volt. Tehát magyarán szóval láthatjuk, hogy Tisza István sajnos csak posztumusz, de méltó volt a rendkáptalan által odaítélt tiszti aranyvitézségi éremre. És hát ugye a sors fintora, vagy inkább az érdekessége, hogy az unokaöccse, Károly Gyula volt ekkor a miniszterelnök, akinek tulajdonképpen a rendjelvény átadását, ezt az egész procedúrát meg kellett csinálni. És hát ugye az újságcikk is írja, ugye itt láthatnád, most nem hoztam a lézert, az utolsó bekezdés, hogy az unokának, a Tisza Lajos Kálmánhoz küldték meg az aranyérmét, és hát szerencsés helyzetben vagyunk, hiszen itt látható a nagyapa az unokával. Hát azért, ha belegondolunk, hogy az unoka már nem sokat láthatta a nagyapját, és egy nagyon szomorú kötelessége volt neki átvenni a nagyapának a kitüntetését, akkor azt gondolom, hogy ezzel is érzékeltetem, hogy milyen veszteség érte nem csak az országot, hanem a családot is. Na és akkor itt szeretnék bemutatni azt a filmhíradót, ami egy érdekesség, és lehet, hogy nagyon sokan nem is tudnak róla. Magyarország kormányzója a vérhat haláltal Tisza István gróf valóságos belső titkos tanácsos miniszterelnököt, szolgálaton kívüli huszárezredes, a tiszti aranyvitézségi érem alapján vitézzé nyilvánította. A felvételek Tisza István grófról 4. Károly király koronázásakor készültek. Ez egy kis történelmi érdekesség, erről sem lehetett beszélni 45 után, hogy bizony Tisza István bár posztumusz, de vitézzé lett avatva. Tehát a kormányzó ezzel ismerte el az ő haditettét. Na most ugye egy kicsit a genetikáról is beszélnünk kell. Ugye 31 és 32 között volt Magyarország miniszterelnöke Károly Gyula. Ha mindkettőjük arcképét nézzük, akkor azt gondolom nem nagyon nehéz felismerni hasonlóságot. Elsőfokú unokatestvérek voltak. És tulajdonképpen a PPT-nek itt igazából majd az érdekesség az lesz, hogy egy kicsit körülnézzünk a családfán, hogy itt Szabolcs megyében, illetve országos szinten kik voltak a rokonok, akikről igazából nem is nagyon tudunk. Ugye büszkék lehetünk arra, hogy mi vagyunk az egyetlen megye, Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegye, ahol a megyei értéktárba felvételre kerültek
a régi egykori 3 vármegyében felavatott 6 aranysarkantyús vitéz, Forgács Balázs, Károly Gyula, Tisza Lajos, Odeszkalki Béla, Lónyai László és Vény Zoltán, és hát az érdekesség ugye, hogy a 6-ból 3 az Tisza István rokonságához tartozott. Hát akkor beszéljünk egy kicsit közelebb Szatmár megyében, történetesen Kocsord vonatkozásában Tisza István legkisebb öccséről, Lajosról, aki ott volt földbirtokos. Hogy mennyire kötődött a család Kocsordhoz, a Julianna nevű kislány, aki sajnos nagyon rövid ideig élt, mind a keresztelési, mind a halott anyakönyvben megtalálható. Sajnos a kislány csak 4 évet élt és diftériában halt meg, és hogy itt látható a bejegyzésben, hogy meghalt 94. június 19-én és augusztus 25-én exhumálták a kislányt, és Gesztre a családi kriptába áttemették, tehát az édesapa a kislányának a koporsóját átvitette a családi kriptába. A megye 5 legnagyobb és 5 legveszélyeztetettebb kastélyai közé tartozik a kocsordi. Eredeti képeslapokat mutatok be önöknek. Hát óriási szívfájdalom, hogy ez a kastély jobb sorsra lenne érdemes. Nagyon nagy szükség lenne erre a kastélynak a felújításra. Mint ahogy örülünk, hogy Gesztet felújították kormányzati támogatással, nagyon nagy adósságot törlesztene a megye és az ország, hogyha a kocsordi kastély is felújításra kerülne, hiszen azt gondolom, hogy tartozunk ennyivel a Tisza családnak. Ugye ezek korabeli interiőr képeket mutatok. Na itt látható az a karrai márványból készült kis dombormű, ami a kislánynak az emlékét ábrázolja. Szerencsére az államosítás után nem törték össze ezt a domborművet, ez mind a mai napig megtalálható a kastély falán, és erről majd Tibor is tud többet beszélni. A halálának az évfordulóján gyakorlatilag ilyen gyertyás körmenetet tartottak a cselédség bevonásával, tehát Tisza Lajos megemlékezett az unokahúgának a haláláról, és az a kis fedlap látható a geszti családi kriptának a falán, tehát a kislány ide át lett temetve. Egy fotó a kastély teraszáról, Tisza Lajosról, tehát mivel olyan súlyos sérüléseket szenvedett az első világháborúban, gyakorlatilag ő félig nyomorék volt a jobb lábára. Ez a fotó pont egy ilyen pillanatot örökít meg, tehát nem is tudta használni rendesen a jobb lábát. És hát ugye mivel ő ott Kocsordon a református egyháznak a főgondnoka volt, ez is volt a kívánsága, hogy őt ne vigyék Gesztre a kriptába, hanem ez volt a kívánsága, hogy a református templom kertben, a templom mellett helyezték öröknyugalomra. Itt látható is a templom kertben az obeliszk, és egy közelebbi kép. Nagyon nagy tisztelete van Tisza Lajosnak Kocsordon, posztumusz díszpolgári címmel tüntették ki néhány évvel ezelőtt. A falu nagyon nagy becsben tartja Tisza Lajos emlékét. Gyakorlatilag ma minden, ami Kocsordon létezik, azt annak idén Tisza Lajosnak köszönheti a falu, és ezt ők nem is felejtették el. És hát ugye egy jelképes sírtáblája van a kripta falán, és az alsó szöveg mutatja is, tehát hogy ő Kocsordon nyugszik. Na, tehát a nagyapa volt gróf Degenfeld-Schomburg Imre, aki 48-49-ben volt Szabolcs vármegye főispánja. A leányaik révén jönnek a beágazások, hogy kik voltak itt a rokonok. Ugye a legidősebb lánya volt az Anna, őt Odeszkalki Gyula herceg vette feleségül. Tőlük származott az Odeszkalki Béla, akit mutattam, hogy az egyik arany sarkantyús vitéz volt. Tehát ők az Odeszkalkiak Baktalóránt házi ágából származtak. Na itt látható a nagypapa és egy korabeli fotó a Baktalóránt házi kastélyról. Az Odeszkalki Irmát vette feleségül az Édelsheim Gyulai Lipót, akinek az unokája volt Horthy Istvánnak a felesége, Ilona néni. Tehát nagyon érdekes, hogy beszélünk a magyar történelem nagy személyiségéről, és igazából, hogyha családfa után nézünk, akkor látjuk, hogy mennyi kapcsolódás van Szabolcs megyébe. A Degenfeld Ilonát vette feleségül Tisza Kálmán, ugye ők 3 fiút nemzettek, Istvánt, Kálmánt és Lajost. Ugye Istvántól származott az ifjabbik István, sajnos 2 héttel élte túl az édesapját, a spanyol náthában meghalt. És ami érdekesség, hogy a Menyt, tehát a Sándor Jolánt, az a Rakovszky Iván vette utána feleségül, aki belügyminiszter volt és Nyíregyháza országgyűlési képviselője volt. Na most az ifjabbik Tisza Kálmánnak az a Rudnai Aliz volt a felesége, akinek az édesanyja Rotkogel Eleonóra, a Édelsheim Gyulai Ilona grófnőnek tulajdonképpen a mostoha édesanyja volt.
Az Emma grófnőt vette feleségül Károly Tibor, akiktől ugye 3 gyerek született, Gabriella Gyula, a későbbi miniszterelnök, és Károly Imre. Károly Gabriella ágán gyakorlatilag az az érdekesség, hogy a 2 unokát, a Pongrác Erzsébetet és a Pongrác Eugéniát Kállai Miklós miniszterelnök 2 fia vette feleségül. Ugye Károly Gyula, aki aranysarkantyús vitéz volt, az ő veje volt Eszterházy Móricz miniszterelnök, Tisza István közvetlen hivatali utóda, és hát ugye a 2 híres unoka, az Eszterházy Péter író és az Eszterházy Márton labdarúgó volt. A Károly Imre ágán, ugye itt is egy 2-s házasság kötetett, Károly Imre a saját unokatestvérét, Károly Zsófiát vette feleségül, a lányukat ifjabb Horthy Miklós vette feleségül, a fiúk pedig Horthy Polettet, a kormányzó kisebbik lányát vette feleségül. Tehát nagyon érdekes, hogy a családban ilyen 2-s házasságok köttettek. És akkor itt látható Sándor Jolán és Rakovszky Iván. És az utolsó kép, ami azt gondolom, hogy ez is nagyon sok mindent elmond, ez a bizonyos leghíresebb Bencúr Gyula féle portré Tisza Istvánról. Mindenki ezt tartotta a legsikeresebb képnek, valóban, hiszen többször állt, vagy ült modellt Tisza István Bencúr Gyulának. Ez a portré a Nyíregyházi megyeházán is megtalálható volt. Bencúr Gyula Nyíregyházának külön festett egy másolatot. 1945-ben dühött, hát nem is tudom, minek nevezzem őket, dühött emberek rontottak be a megyeházára, és az összes portrét, ami a közgyűlési teremben volt, leszaggatták, kidobálták a megyeház előtti térre, és egy nagy mágiát rakva elégették, úgyhogy ekkor pusztult el többek között Tisza István portréja is. Hát óriási anyagi veszteség érte így Nyíregyházát is, hogy ilyen képzőművészeti alkotások. Dénes, egy gondolat. Igen? Ezek szerintem nem dühött emberek, hanem dühött gazemberek voltak, csak ennyi. Igen. Úgyhogy már csak így tudom bemutatni ezt a portrét. Óriási veszteség érte Nyíregyházát is, hogy ilyen képzőművészeti alkotások pusztultak el. Én csak ezt felvezetésnek mondtam el, hogy egy kicsit a megyei kapcsolatokat elmondjam, akkor én át is adnám a szerzőnek, Attilának a szót, hogy akkor mutassa be nekünk a Tisza Istvánról szóló könyvét. Köszönöm szépen. Én is szeretettel köszöntöm Patay Tibor barátomat egyébként, akivel hála Istennek régóta jó kapcsolatban, jó barátságban vagyok, és megtiszteltetés számomra, hogy itt van velünk. Ő neki mikor adjuk át a szót? Hát gyakorlatilag most egy rövid felvezető után akkor ő elmondja, és akkor visszaveszed a szót. Jó, akkor megkérlek, Tibor, hogy mondd el azokat a gondolatokat, amelyek ebből az alkalomból itt most fontosak lehetnek. Én harmadik generáción keresztül vagyok utóda Tisza Istvánnak. Mint említette Lajos, Tisza Istvánnak volt egy István nevű fia, akinek 3 gyereke született. Lajos Kálmán volt a legidősebb, ő neki az utódai Argentínában nevelkedtek, az Egyesült Államokban telepedtek meg. Jelenleg az Ilona lánya a férjével Geszten tartózkodik, tudjuk, a férje nyugdíjasként Amerikából hazajött a kastély átadására, és mivel pont akkor volt Geszten lelkész üresedés, akkor megkérték, hogy ideiglenesen lássa a lelkészi szolgálatot, 2 éves megbízást kapott a püspöktől, tehát jelenleg Ilona a férjével Geszten van. Én nekem az édesanyám a második gyermek, a Jolán, őt Patay József édesapám vette feleségül, mi Abaújba éltünk, tulajdonképpen a mi családunknak is van szabolcsi ága, ezt nem tudom, hogy tudtad-e, hogy Nyírmadán élt, tulajdonképpen Nyírmadai Patay István honvédezredesnek a szabadságharc alatt volt honvédezredes, a feleségének viszont Degenfeld Ilonának a 2 úgy került össze, hogy szomszéd faluban laktak, és akkor megalakult a 48-as honvédzászlóhaj, akkor Patay István lett a parancsnoka, ő előtte hivatásos katonatiszt volt, tehát volt katonai tapasztalata, és a zászló anyja viszont a későbbi felesége volt.
úgyhogy ott már ez a két család találkozott egymással, és kapcsolat keletkezett. Magamról annyit tudok mondani, én ennek az összes hátrányát megszenvedtem a szocializmus alatt, hozzátéve az, hogy nekem volt még egy hátrányom. Nekem a nagyanyám Prónai Ifigénia, a Prónai család bárói ágából. Tehát amikor apám írta az önéletrajzát, akkor az úgy kezdődött, hogy illetve a személyi adatok után úgy folytatódott, hogy felesége Tisza Jalán, édesanyja Prónai Ifigénia. Ugye ez eleve adta magát, hogy azonnal lekáldereztek bennünket, és kiderült, hogy tényleg az a család, és ez azt jelentette, hogy mindenhol, az egész időszak alatt hátrányban voltam. Középiskolában nem vettek fel, olyan középiskolában se, ahol nem volt meg a létszám, rá volt írva, hogy létszám hiányában vesznek fel. Ezt onnan tudtuk, hogy egy tanárral később jó kapcsolatba keveredtünk, sőt a bátyám elvette a lányát ennek a tanárnak, úgyhogy ő mondta el nekünk. Levelezőn végeztem a kertészeti technikumot, utána 68 évesen rávettem magam, rávettek engem, hogy végezzem el a teológián a református hittantanári főiskolai kart. Azt befejeztem, 72 éves koromban diplomát szereztem. Közben ugye a gyerekek is jöttek, megnősültem, gyerekek is jöttek, problémák is voltak, nem is hittem, hogy lesz-e valaha diplomám, így aztán sikerült. Hát kihasználni nem sikerült, de bebizonyítottam, hogy még 72 éves koromban is képes voltam rá. Azt hiszem, ennyi elég is lesz rólam. Egyébként 3 gyermekem van, 2 fiú, 1 lány. Elég nagy korkülönbséggel, mert 2 házasságból, és a fiatalabbik unokám most fog ballagni, az idősebbik unokám pedig első éves egyetemista. Szlovákiában a legrégebbi magyar alapítású egyetemen, amit még Pázmány Péter alapított. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, és a 2 értékes előadás, illetve hozzászólás után engedjék meg, hogy egy kicsit közelebbről ismerkedjünk gróf Tisza Istvánnal, mert hiszen végül is ő a főszereplője ennek a mai rendezvényünknek, és hogy gördülékeny legyen az, amit mondani szeretnék, én nem fogok fejből beszélni, mint komisszár Dénes barátom, aki egy profi előadó, hanem fölolvasom, de igyekszem azért egyfajta szemkontaktust tartani önökkel. Tehát Tisza István 1861. április 22-én született Pesten. Apja Tisza Kálmán, a későbbi miniszterelnök, ez időtájt a képviselőház alelnöke volt. István jól nevelt, éles eszű, kiváló emlékező tehetséggel megáldott gyerek, aki alacsonyabb iskoláit 6 év alatt végezte el, és már 14 éves korában letette az érettségit. Jogi és közgazdasági egyetemi tanulmányait részben Budapesten, részben Németországban, Berlinben és Heidelbergben végezte, ez utóbbi helyen államtudományi diplomát, majd a Pesti Egyetemen politikatudományokból doktorátust szerzett, mindössze 20 évesen. Közéleti érdeklődése már ekkor a politikai pálya felé terelte. A 20 éves Tisza törvényhatósági tagként már komoly szónoklatokkal hívta fel magára a figyelmet Bihar vármegye közgyűlésében. 1886-ban 25 évesen a Vízaknai kerület képviselőjeként a Szabadelvű párt programjával került a képviselőházba. Ezután Újbánya képviselője lett, majd a millennium évében, 1896-ban elnyerte az ugrai kerület mandátumát. A grófi rangot 1 évvel később, 1897. februárjában kapta, amikor nagybátyja Tisza Lajos grófi rangját Ferenc József kiterjesztette rá, valamint fivéreire, ifjabb Tisza Kálmánra és Lajosra is. 17 éven át tartó képviselői időszaka alatt számos nevezetes parlamenti esemény borzolta a kedélyeket, mint például az 1889. évi véderő vita,
amely magával hozta az első obstrukciós cselekményeket. Az alkotmányos rendet veszélyeztető kísérletek közben némi megnyugvást hozott az 1895-96-os milleniumi ünnepségek időszaka, de később ismét felerősödtek a zavarkeltő jelenségek. Tisza a tehetségével, felkészültségével tekintélyt és népszerűséget szerzett, és Ferenc József király 1903. november 3-án nevezte ki miniszterelnökké, a parlamenti viszonyokat viszont ez időtájt is zaklatottá tette a rendbontás, a gyakori obstrukció, amelynek sajnos bizonyos jeleit ma is tapasztalhatjuk a parlamentben, tehát a mai ellenzék is, hogy úgy mondjam, tanult valamit a történelemből, úgy tűnik. Ekkor már egy éve előtérben voltak a katonai kérdések, ezeken belül a létszámemelés, a nyelvkérdés. Az izgalmat fokozta az 1903. szeptemberében kiadott Chlopii hadparancs, amely összefüggött a monarchia 1903-ban Galíciában tartott nagy lovassági hadgyakorlatával. Ennek befejeztével az idős Ferenc József császár és király a főhadiszálláson Chlopiban kiadta a hadparancsot, amelynek zárómondata így szólt, idézem, esküjéhez híven fog összes fegyveres erőm a komoly kötelesség teljesítés útján tovább haladni, áthatva az egyetértés és összhangzat azon szellemétől, mely minden nemzeti sajátságot tisztel és minden ellentétet megold, valamennyi néptörzsnek különös előnyeit a nagy egész javára fordítva. Idézet zárva. Ez a látszólag ártalmatlan mondat kiverte a biztosítékot a magyar közvélemény egy részében. Sokan úgy érezték, hogy a császár a valamennyi néptörzs kifejezéssel degradálta a magyarokat, mivel egyfajta birodalmi szemlélettel egy sorba helyezte őket a monarchia más nemzetiségű népcsoportjaival. A zavarkeltésben érdekelt politikusok, akik ekkortájt már nagyon elszaporodtak, igyekeztek kihasználni ezt a helyzetet, ezzel is szítani az obstrukciós hangulatot. Szász Károly írta, gróf Tisza István kétfrontos harcot folytatott, egyrészt a magyar belpolitikába avatkozó Körber osztrák miniszterelnök, másrészt a parlamenti anarchisták ellen, akik romboló tevékenységükkel már magát a parlamentarizmust veszélyeztették. 1904. februárjában Tisza, hogy lehetetlenné tegye az újonc létszám felemelésének terve miatti sorozatos obstrukciót, indítványozta a házszabályok meg szigorítását. A módosító javaslat miatt a házszabályok értelmében a kormánynak vissza kellett vonnia az összes beadott törvényjavaslatot, köztük az úgynevezett újonc javaslatot is. Így viszont fennállt a veszély, hogy az újoncozás késedelme miatt a behívott tartalékosok nem szerelhetnek le. A függetlenségi párt emiatt felhagyott volna az obstrukcióval, de a radikális Ugron csoport folytatta azt. Tali Kálmán, a párt helyettes elnöke végül bejelentette, hogy ha Tisza visszavonja a házszabály indítványát, akkor az ellenzék átengedi az újonc javaslatot. Ez a bejelentés új helyzetet teremtett, és mindenki várta, miként reagál a fiatal miniszterelnök. Nem csak Tisza került ekkor reflektorfénybe, hanem Tali Kálmán történész, a Rákóczi-kor neves kutatója, az akadémia rendes tagja is, aki 1878-tól a budapesti Ferencvárost, 1881-től pedig több cikluson keresztül Debrecen első kerületét képviselte a parlamentben. Hatalmas szervező munkájával már a millenniumi ünnepségek sikeréhez is nagyban hozzájárult. A képviselő az ő indítványára határozta el, hogy az ország 7 pontján emlékművet állít. Kinevezték kormánybiztossá és megbízták a munkálatok irányításával. Így a Városligetben maradandó építészeti emlékeket létesítő ezredéves országos kiállítás egyik rendezője és alelnöke is volt. Az 1900-as párizsi világkiállításon Tali Kálmán kezdeményezése nyomán készült el a Magyar Terem, ahol látható volt Vágó Pál festőművész nagyhatású, a Huszárság története című freskó ciklusa.
A kiváló történész jól tudta érvényesíteni politikai befolyását 1904-ben. Ekkor az obstrukcióval tiltakozó ellenzéket kibékítette gróf Tisza István kormányával. Tali fellépése nyomán az ellenzék átengedte az úgynevezett újonc javaslatot, a miniszterelnök pedig visszavonta a szigorításra vonatkozó javaslatát. Az izgalmas pillanatot eként örökítette meg Szász Károly. Idézem, egy pillanatra elült a zaj, csak a szívek dobogtak, a fiatal vezér megindultan állt föl, s elfogadta a vén kuruc bajnok békejobbját. De szép nap is volt az. Emlékére Tali Kálmánnak, a harcok írójának, a béke szerzőjének művészi érmet nyújtottak át pártkülönbség nélkül tisztelői. De a történelem, s ma már ezek fölött az események fölött övé a szó, megállapíthatja, hogy annak a napnak a hőse nem Tali Kálmán, hanem Tisza István volt. Mert az ősz pártelnöknek nem sikerült jó szándékával legyőzni az obstrukció rémét, de a fiatal kormányfő tiszta tudatában a kérdés megoldatlanságának egy rövid békéért is érdemesnek tartotta legyőzni súlyos aggodalmait, erős meggyőződését, önmagát. Idézet zárva. Az eset jól tükrözte gróf Tisza István emberi és politikusi erényeit. A parlamenti pártok elégedettek voltak, és méltó módon elismerték Tali Kálmán érdemeit. Az igazi dicsőséget azonban 2 évvel később második Rákóczi Ferenc fejedelem földi maradványainak hazahozatala hozta meg az idős történész politikus számára 1906-ban. Később a parlamenti ügyek elég bonyolultan alakulnak, és a szabadelvű pártot elhagyó disszidensek, ők magukat nevezték így, csatlakoztak az ellenzékhez. Ez a társaság a választások után megalakította az Országos Alkotmánypártot. Herceg Ferenc 2 arckép című írásában 1920-ban így jellemezte ezeknek az uraknak a tevékenységét. Az arisztokrácia balga szűzei nem sejtették, hogy ők már akkora vörös terror lába elé szórták virágukat. Idézet zárva. A szabadelvű párt kisebbségbe került, ezért Tisza lemondott, a király pedig érdemei elismerése mellett elfogadta a lemondást. Amikor Tiszát 1912. májusában házelnökké választották, az országházban továbbra is zaklatott állapotok uralkodtak. A Magyar Országgyűlés erősen megosztotta az új országgyűlést, megosztotta az új véderőtörvény körül kialakult nézetkülönbség és vita. Tisza az ország és a monarchia biztonságának megőrzése érdekében szükségesnek tartotta az újonc létszám emelését és a katonai kiadások növelését. A botrányosan viselkedő, feldühödött ellenzék élesen támadta a törvényjavaslatot, és évek óta megszokott fegyverével, az obstrukcióval, folyamatos, hosszantartó felszólalásokkal hátráltatta a döntéshozatalt. Tisza 1912. június 4-én a munkapárti többséggel végül megszavaztatta a törvényt. Az ellenzéki képviselők az általános választójoggal, a nemzetiségi jogokkal és más ügyekkel kapcsolatban is szemben álltak Tisza felfogásával, és mivel akadályozták a parlamenti munkát, ezért a házelnök több alkalommal is kivezettette őket az ülésteremből. A választójoggal kapcsolatban tudni kell, hogy 1913-ig az 1874-es választójogi törvény volt érvényben. A jogosultság a magyar honossággal rendelkező 20. életévüket betöltött férfiakat illette meg. Nem szavazhattak a cselédek, szolgák, ipari tanoncok, katonák, pénzügyőrök, csendőrök, rendőrök, elítéltek és csődeljárás alatt állók. Szavazati joghoz lehetett jutni viszont földtulajdonnal, megfelelő nagyságú föld, ház és jövedelemadóval, valamint az úgynevezett szellemi cenzussal, vagyonnal. Ez utóbbi körbe tartoztak az akadémia tagjai, a tanárok, tanítók, kisdedóvók, orvosok, gyógyszerészek, mérnökök, jegyzők, okleveles gazdák, lelkészek és segédlelkészek. A Tisza kormánnyal szemben álló ellenzéki erők pontosan tudták,
hogy a felizgatott, sztrájkoló és tüntető munkásság, a nincstelenek és a katonák körében népszerűséget lehet szerezni az általános választójog követelésével. Tisza István viszont tisztában volt azzal, hogy a sok nemzetiségű országban a területi egység kérdése fenyegető árnyékot vet a közeljövőre, ezért nem engedheti meg a választójog nagyfokú kiterjesztését. Számára ez tipikus csapdahelyzet lehetett. Ami a nők választójogát illeti, ez Tisza kormányzása idején Európában oly mértékben gyerekcipőbe járt, hogy még a nyugati demokrácia zászlóvívői is csak a II. Világháború után vezették be. Franciaország és Olaszország 1949-ben, a népszavazási hagyományairól közismert Svájc pedig csak 1971-ben. Előtte nem szavazhattak a nők. Ennek fényében érthető, ha Tisza István ezt a kérdést nem tartotta időszerűnek. Magyarországon egyébként a nők választójoga 100 éve, ha más-más formában is, de folyamatosan tart. 1912. június 7-én a Dél-Magyarország című újság címoldalon közölte, hogy a képviselőház üléstermében merényletet követtek el gróf Tisza István házelnök ellen. Az történt, hogy Kovács Gyula gazdapárti képviselő a második padsor mellől a forgópisztolyából 3 lövést adott le az elnöki emelvényen tartózkodó Tiszára, majd főbelőtte magát. A házelnökre leadott lövések egyike se talált. Kovács pedig vérzőfejjel zuhant a földre. Horánszky Lajos bankigazgató, író Tisza István és Kora című munkájában így írt a merényletet megelőző pillanatokról. Idézem. Megindult a sípolás, dobolás, fütyülés, fülsiketítő lárma kíséretében. Tisza István leszállott az elnöki emelvényről, megtette rendelkezéseit, a rendőrség kivezette a botránycsinálókat, akikkel együtt kivonult az egész ellenzék. 11:30-kor Tisza István ismét felült az elnöki emelvényre és megnyitotta az ülést. Ebben a pillanatban a baloldali hírlapírói karzaton át beugrott a terembe Kovács Gyula gazdapárti képviselő, és a második padsor melletti helyről ezzel a felkiáltással: van még egy ellenzéki, forgópisztolyából rálőtt az elnökre. Idézet zárva. Horánszky szerint Tisza rezzenéstelenül, a félelem legkisebb jele nélkül fogadta az első lövést. Nyugodtan intett az első emeleten tartózkodó felesége felé, mint egy jelezve, hogy nem történt baja. A Tiszára irányzott újabb 2 lövés után néhány kormánypárti képviselő Kovácsra rontott, aki a nagy tumultus közben maga ellen fordította a fegyverét. Tisza oda kiáltotta Kovácsot ütlegelő honatjáknak, hogy ne bántsák a merénylőt. A kor anarchista, baloldali megnyilvánulásai sajnos az irodalmi életet is átszőtték. A Világ című radikális hangvételű napilap például a merénylet után 2 nappal közölte Ady Endre Rohanunk a forradalomba című elképesztő tiszteletlenséget és érzéketlenséget tanúsító versét, benne a geszti uradalom birtokosára, Tiszára utaló sértő verszakkal. Ez így hangzott. Minden a sorsé, szeressétek, őt is a vadgeszti bolondot, a gyújtogató csóvás embert, úrnak, magyarnak egyként rongyot. Ady 1904-ben még le tudta írni, idézem, gróf Tisza István nagy tudású, tiszta szemű ember, igazi európér, határozott egyéniség. Vajon miként lett a nagy tudású, tiszta szemű európérből vadgeszti bolond, gyújtogató csóvás ember, valamint úrnak, magyarnak egyként rongy? S miféle lelkülettel lehetett közreadni ezt a verset 2 nappal azután, hogy Tisza megmenekült a halál torkából? E kérdésekre az egyik válasz az lehet, hogy Ady annak idején álláskérelemmel fordult Tiszához, de levelére nem kapott választ. Ezután kezdte támadni a grófot, akinek amúgy sem osztotta a nézeteit. A hazai irodalomtörténet nagyra tartja Ady Endrét, mert valóban kiemelkedő tehetség volt. Ugyanakkor rá kell mutatni,
hogy politikai nézetei és publicisztikáinak mondandója alapján nincs okunk magasztalni, mert azokat az anarchista baloldali erőket támogatta, amelyek 1918-19-ben hatalomra juttatták a vörös diktatúra vezetőit és támogatóit. Adinak újságíróként és kimagasló tehetségű költőként jóval nagyobb felelőssége volt a közvélemény formálása terén, mint szerényebb képességű pályatársainak. E felelősség alapján pedig személyre vethető, hogy sok esetben nem a nemzetépítést, hanem a rombolást segítette elő. Kötetünkben, ami itt van előttem, viszonylag sok szó esik Adiról és Gróf Károlyi Mihályról, akik felettébb dicstelen szerepet játszottak Tisza életében, ám éppen ezzel tették hangsúlyossá azt az erkölcsi különbséget, amellyel a kiváló államférfi föléjük magasodott. 1913 újév estéjén a Nemzeti Kaszinóban Károlyi tüntetően nem fogadta Tisza köszönését, majd emiatt rövid szóváltásba keveredett vele. Károlyi áldász politikai ellenfele volt a miniszterelnöknek, s több jel utalt arra, hogy személyes gyűlöletet táplál iránta. A kaszinói szóváltást követően párbajra került sor közöttük. A Rákosi Gyula vívómester termében január 2-án lezajlott rendkívül hosszú 55 perces küzdelem a 32. összecsapásnál a több sebből vérző Károlyi harcképtelenségének megállapítása után ért véget. Bár a kitűnően vívó Tisza a mérkőzést, akár csak kormányát és ellenzékét határozottan kézben tartotta, és ügyesen hárította el az indulatból támadó Károlyi megújuló rohamait, mégis eltöprenghetünk azon, miként alakult volna Magyarország újkori történelme, ha akkor a felek valamelyike olyan károsodást szenved, ami miatt nem folytathatja politikai, közéleti pályafutását. Ma már tudjuk, Tisza István és hívei jó okkal szorgalmazták Magyarország hadipotenciáljának erősítését. A kormányzat vezető politikusai ugyanis rendelkeztek azokkal az információkkal, amelyek előrevetítették egy közeli háború lehetőségét. Elegendő, ha Jánosi Dénes, történész, levéltáros, az MTA levelező tagja, az Osztrák-Magyar Monarchia háborús felelőssége című tanulmányára gondolunk, amely a Századokban jelent meg 1931-ben. Ebben ismertette azokat a kutatási eredményeket, amelyek az addig megjelent angol, német, osztrák diplomáciai forráskiadványok, valamint szerb és orosz levéltárak szemelvényeinek felhasználásával napvilágot láttak, és amelyekből világosan megállapítható Szerbia háborús felelőssége. Károlyiról még a Kádár korszak egyes történészei is elismerték, hogy nem volt nagy formátumú és kiemelkedő képességű politikus. A nevéhez köthető eseményeket csak részben tudta befolyásolni, illetve irányítani. Nagyra vágyása hajtotta a hatalom csúcsai felé egy olyan időszakban, amikor az országnak józan és határozott politikusokra, nem pedig hatalmi ambícióktól fűtött percemberekre, illetve politikai kalandorokra lett volna szüksége. Tisza ellenfeleinek fennen hangoztatott vágya szerint a miniszterelnöknek döntő szerepe volt abban, hogy Magyarország belépett a háborúba. Ennek viszont éppen az ellenkezője történt. Tisza ellenezte a belépést, és csak az uralkodó döntését követően támogatta azt. Bajcsi Zsilinszky Endre írta 1941-ben Helyünk és sorsunk Európában, idézem, Tisza István magános tiltakozásának a háború ellen nem volt és nem is lehetett már igazi vízhangja. Tisza István gróf tisztán látta, hogy ránk magyarokra nézve szerencsétlenséget rejteget a háború, és ezért becsületes magyar lelkiismeretének szavára egyedül szállott szembe azon a bizonyos 1914. júliusában tartott sorsdöntő koronatanácson a Szerbiának szóló ultimátummal. De fájdalom. Tisza mögött nem állott erős nemzeti közvélemény, főleg nem állottak a magyar nép tömegei, holott egyedül ők adhattak volna kellő nyomatékot Tisza háborút ellenző szavának, idézet zárva. 1918. október 31-én az őszirózsás forradalom délutánján egy fanatikus csoport meggyilkolta Tisza István volt miniszterelnököt.
Ilyen és ehhez hasonló megállapításokat több helyen olvashatunk egyes tanulmányokban, melyekben fel sem merül Károlynak a Tisza-gyilkosságban játszott személyes szerepe és felelőssége. A témáról évtizedeken keresztül szinte lehetetlen volt tárgyilagos elemzésekbe bocsátkozni, mivel a marxista felfogású történelemszemlélet a népharag elméletet helyezte előtérbe. Sok kutató pedig úgy tudta, hogy a gyilkosokkal szemben lefolytatott hadbírósági tárgyalás anyagai veszendőbe mentek. A szerencse olykor a kutatók kezére játszik. Az említett 1920. augusztus 2 és szeptember 15 között lezajlott hadbírósági tárgyalás szó szerinti jegyzőkönyvi anyagai ugyanis előkerültek, és Gróf Tisza István gyilkosai a hadbíróság előtt címmel a Magyarház könyvek sorozat részeként megjelentek. A Bencsik Gábor szerkesztésében készült kötet rendkívül érdekes és hasznos betekintést nyújt a gyilkosság részleteibe. Ezek nyomán felderíthető a bűncselekmény számos indítéka, a háttérben rejtőző felbujtók és az elkövetők személye, és egyúttal fény derül arra is, hogy a hadbíróság miért nem tudta megnyugtató módon lezárni az ügyet. A Tisza-gyilkosság nem csupán merénylet, illetve leszámolás volt a korabeli baloldal által bűnbaknak kikiáltott Tisza Istvánnal szemben, hanem a Lánchídi csatától eltekintve nyitó eseménye is az úgynevezett őszi rózsás forradalomnak. A Magyarország történeti kronológiája című 4 kötetes kézikönyv, amely 1983-ban jelent meg, 3. kötetében az 1918. október 31-i gyilkosságról mindössze ennyi szerepel, idézem, Tisza István gróf volt miniszterelnököt ismeretlen fegyveres katonák budapesti lakásán agyonlövik, idézet zárva. Ma már tudjuk, a fegyveresek nem voltak ismeretlenek. Azt is tudjuk, hogy a merényletet gondosan megtervezték, majd durva módszerekkel kivitelezték. A szálak Károlyi Mihály pártjához, illetve a katonatanácshoz, vagyis Károly szűkebb környezetéhez vezettek. A Tisza-gyilkosságnak a fővárosi levéltárban őrzött hadbírósági peranyaga, valamint a többi forrásértékű dokumentum visszaemlékezés ugyancsak sok kérdésre ad választ. De mi is történt azon az október végi napon 1918-ban? Nos, 2 katonai autóval 5 egyenruhás fegyveres indult az Astoria szállótól Tisza István lakhelyére, a zuglói Hermina út 35, ma 45 szám alatti Roheim villához. Az Asztóriában voltak a Károlyi pártnak, illetve a Károlyi elnökletével 1918. október 24-én megalakult Magyar Nemzeti Tanácsnak a helységei. Az első autóban Kéri Krammer Pál újságíró, Károlyi bizalmas embere, Dobó István tengerészőrmester, Horváth Sanovics Sándor tengerészőrmester, Gertner Marcell és Stankowski Tibor szökött zászlós ültek, míg a másodikban Csernyák Imre repülőfőhadnagy, Hüttner Sándor főhadnagy, Kundeker József tartalékos tengerész, Láng Lajos, valamint Pogány Schwarz József újságíró foglaltak helyet. A villa közelében kiszálltak, majd Pogány vezetésével Horváth Sanovics, Dobó és Gertner a bejáratnál álló csendőrt lefegyverezték. Ezután Stankowskival együtt behatoltak az épületbe, míg társaik a kerítésen kívül készenlétben álltak. Stankowski az előszobában maradt, a többiek a hallban szembe találták magukat Tisza Istvánnal, akit hamarosan közrefogott a felesége és annak unokahúga, Almási Denis grófnő. Tisza megkérdezte a jövevényektől, hogy kit keresnek. Egyikük azt felelte, gróf Tisza Istvánt. Tisza hátratett jobbjában pisztolyt tartott, ezért rákiáltottak, hogy tegye le a fegyvert. A gróf ezt egy mellette levő állványra helyezte, és megkérdezte, mit akarnak. Pogány azt mondta, hogy felelősnek tartják sok ember vágóhídra hurcolásáért. Tisza ezt tagadta, miközben a fegyverek rászegeződtek. Dobó megpróbálta a hölgyeket eltolni Tisza mellől, de ők ellenszegültek. Tisza előreugrott és megpróbálta lenyomni az egyik fegyver csövét, de Pogány tüzelt, majd Horváth Sanovics is lőtt. Tisza István összeroskadt. Ekkor a gyilkosok 2 vagy 3 újabb lövést adtak le, ezután elfutottak és autóikkal visszamentek az Asztóriához.
Almási grófnő csak könnyebb sérülést szenvedett, de a volt miniszterelnök, akit 3 lövéssel terítettek le, rövid haláltusát követően életét vesztette. Egy pillanatra érdemes megállni Pogány Schwarz József hazug kijelentésénél. Tisza ellenfeleinek fennen hangoztatott vágya szerint a grófnak döntő szerepe volt abban, hogy Magyarország belépett a háborúba. Miként említettük, e közkeletű rágalomnak épp az ellenkezője volt igaz. De miért is kellett meghalni a gróf Tisza Istvánnak? Angyal Dávid történész Magyarország újabb történetéből című munkájában 1928-ban írta, idézem, a nyírkos homályból előre kúszó szerencsevadászok az általános fejetlenség közt sem érezték magukat biztonságban mindaddig, míg életben van a régi Magyar Királyság utolsó nagy államférfia. Idézet zárva. Tisza 1917. május 23-án 4. Károly király felszólítására mondott le. Politikai súlya csökkent, de ellenségei tudták, hogy az ellene folytatott hisztérikus hangulatkeltés dacára továbbra is megkerülhetetlen, tekintélyes közéleti személyiség. Tartottak tőle, és lesték az alkalmat a leszámolásra. Tőkécki László történész 2000-ben írta Tisza István eszmei politikai arca, idézem, a 20. századi magyar és közép-európai történelem sajnos a tragikus jövő ellen eltökélten harcoló Tiszát igazolta, nem pedig ellenfeleit. Idézet zárva. Hardy Kálmán altábornagy nevezte gróf Tisza Istvánt a háborúvesztés első vértanújának. Nevezhette volna a korszak legnagyobb vértanújának is, hiszen hasonló súlyú politikust akkor nem ismert az ország. Igaza volt Berzevici Albertnek is, aki szerint nyilvánvaló volt, hogy Tisza nem akarta elkerülni, s nem is kerülhette el a sorsát. Elmenekülhetett volna, figyelmeztették a veszélyre. De nem tette. Másféle fából faragták. Szembenézett a rátörő bérgyilkosokkal, akik még azzal se áltathatták magukat, hogy forradalmat csinálnak, mint hogy véres munkájukért hatalmas összegeket kaptak. Tisza 57 esztendős volt. Tormai Cecil megrázó sorokkal érzékeltette a halála miatt frissen rátörő fájdalmat. Idézem. Elhagyatott, magányos, árva ember. Senki se védte meg. Nagy órájában egyedül asszonyok voltak mellette. Az asszony, aki mindig ott van a kereszt lábánál. Hogy fájhatott neki kiszolgáltatottságának a tudata, hogy tiltakozhatott nagyszerű agya a megsemmisülés ellen, hogy lázadhatott benne a még el nem használt hatalmas élet. Tisza István halott. Milyen rettenetes üresség támad ettől a 3 szótól. Nincs többé, és nincs többé, aki Magyarországon minden súlyt visel, akit mindenért okolnak, aki mindenért felelős. Idézet zárva. Hozzátehetjük. Gróf Tisza István nincs többé, de a tisztességes magyarok szívében örökké él. Köszönöm szépen! Egy mondatot szeretnék hozzátenni a Tisza és Ady közötti affér családi emlékeiből. Eredetileg fiatalon Ady nagy rajongója volt Tisza Istvánnak. Időközben összekerült a Csinszkával, Bonca Bertával, akinek az apja Tisza István pártjának képviselője volt. Mikor Bonca Bertát megkérte, akkor az apja nem pártolta a házasságot, és nem engedte hozzá a lányát, akkor Ady írt egy levelet Tisza Istvánhoz, hogy hasson a képviselőjére, hogy engedje a lányát hozzá. Tisza Istvánnak három mondatos válasza volt. Az egyik az, hogy nem szoktam beleszólni a képviselői magánügyeibe. A második az, ha önnek lánya lenne, ha nekem lányom lenne, én se adnám önhöz. A harmadik, ha önnek lánya lenne, ön se adná saját magához.
Itt ekkor kezdődött a Nagy Tisza ellentét, és hát sajnos ezt megelőző korosztálynak a fejébe azt verték be, amit az előbb Lajos felolvasott, a vadgeszti bolond és egyéb ilyen magyarnak úrnak egyformán rongy. Hasonló kijelentéseket többször tett, de hát Adinak az életét és az egyéb magánéleti megnyilvánulásait ismerve erre nem csodálkozom. Köszönöm. Igen. Ha esetleg valakiben valami kérdés felmerülne, van lehetőség. Én zárásképpen csak két, mondjuk, hogy anekdotát, vagy illetve szokták mondani, ilyen közkeletű információt osztanék meg 18-19-ből. Ugye Freudnak tulajdonítják ezt a mondatot, ami nagyon jól ábrázolja ezt a 18 őszi állapotot Magyarországon, és én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy láttak bennünket 18 őszén külföldről, hogy milyenek voltak az itthoni állapotok. Ugye megpróbálom pontosan idézni Freudot, hogyha tényleg tőle származik, ugye azt mondta, hogy nem értem a magyarokat, megölik a legtehetségesebb politikusokat, ugye ez volt Tisza István, és a leghülyébbet meg kinevezik miniszterelnöknek, ugye ez volt Károly Mihály. Ez vagy így volt, vagy nem, de én azt gondolom, hogy a lényeg minden benne van. A másik, ugye ez már 19 tavasza, ugye bécsi emigráció, állítólag Bécsben összetalálkozott Károly Mihály és Károly Gyula. Nem volt megbeszélve a találkozó, Károly Gyula ott sétált, ott valamelyik gasszén, és Károly Mihály hamarabb vette észre Gyulát. Ugye, mint mondtam, ők elsőfokú unokatestvérek voltak. És Károly Mihály, mintha semmi nem történt volna, mondjuk az előző évben, nagy kézlóbálásokkal mutatja, hogy szevasz Gyula, szevasz Gyula. Na hát Károly Gyula ugye a maga kimértségével oda ment hozzá, és a forma szerint két nagy büdös pofont lekevert Károly Mihálynak, ezekkel a szavakkal: én önt nem ismerem. Akár így történt, akár nem, azért ez elég beszédes, hogy egy családon belül két unokatestvér hogy lehetett ennyire engesztelhetetlen gyűlölettel, de sajnos hozzá kell tenni, amit Attila is elmondott, Károly Mihály egy politikai kalandor volt, akinek semmi nem volt drága, és ha arról volt szó, még a saját családi kapcsolatait is feláldozta, csak hogy ő érvényesüljön. És ugye, hogy milyen érdekes, 45-ben Károly Mihály ugye nagy csinadrattával hazajött, és gyakorlatilag 49-ig, amíg ugye szóltak neki, hogy Mihály, most már jobb lesz, hogyha nem fogsz hazajönni, mert Károlyék téged is fel fognak akasztani, mint Rajkot, gyakorlatilag még ebben a pár évben folytathatta azt az ártó politikáját, amit 18-19-ben kénytelen volt abba hagyni. Én csak ezeket azért mondtam, hogy ha esetleg bárkinek valami kérdése lenne a szerzőhöz, illetve Tiborhoz, vagy a könyv dedikálásával kapcsolatos, megteheti.